Én megértelek. Van egy csomó dolgod, és nem akarsz egész nap bajlódni a vágással. Ezért megmutatom neked, hogyan lehetsz gyorsabb a Premiere Pro-ban. Nincs másra szükséged, csak a Q, W és E gombra. Kezdjük a Q-val. Eljutottál eddig a vágópontig, és minden, ami ezelőtt van, arra már nincs szükséged. Régen ezt úgy csináltad, hogy kattintottál, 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 töröltél. De mostantól megnyomod a Q-t, és voilà! Ez még nem minden. Hogyan vágsz? Eddig így csináltad, most pedig beállítjuk a W-re az Add Edit parancsot, és mostantól ez csak ennyi. Az E pedig a Q ellentéte lesz, minden, ami az adott vágópont után van, azt fogja neked automatikusan törölni. Most már csak gyakorolnod kell, és lényegesen gyorsabb vágó leszel, mint eddig. Mert bizony, az idő, az pénz. Nézd!